Elevenítsük fel közösen a Márton-napi szokásokat, gyújtsuk meg együtt lápásainkat az esti sétához. Így invitálta az érdeklődőket tegnap Székkutason a helyi iskola és az emlékház közös rendezvényére, amely 10 éve hagyomány a településen. A Székkutasi Gregus Máté Általános Iskola és a Székkutasi Emlékház összefogásával változatos programokon vettek részt a gyerekek Márton napján. A helyi iskolában kézműves foglalkozáson készíthettek a diákok libás lampionokat, majd az emlékházban szabadtéri játékokkal és Márton legendájának felidézésével várták az érdeklődőket. Volt tavaly is ilyen libas simogató, az nagyon jó volt, meg ilyen versenyeken is lehetett részt venni, és én azokat is most nagyon várom. És lehet fogyasztani is, ilyen zsíros kenyeret, meg lehet készíteni lámpionokat is, és kézműveskedni a Márton nappal kapcsolatban. A gyerekek a szomszédos házba, libanézőbe is ellátogathattak, és 10 éve hagyomány a faluban, hogy a frissen készített lampionokkal végig is vonulnak a gyerekek a falu utcáin. Bizonyosan minden településen ápolják ezt a hagyományt, hiszen a régi magyar kulturális gyökerei is megvannak. Ez egy 1700 éves hagyomány, tehát mindenképpen gondolnunk kell arra, hogy ezt ápoljuk. Itt is a székkutasi iskolások közül 2 tanuló majd olvas föl részleteket Szent Mártonról, és azt gondolom, hogy mindenképpen érdemes megemlékezni róla, hiszen az iskolának és a Székkutasi Emlékháznak is az egyik célkitűzése az, hogy a magyar népi hagyományokat, szokásokat felelevenítse, ápolja és tudatosítsa a mai gyerekekben. A program során libazsíros és lekváros kenyérrel, sültökkel, illetve meleg teával vendégelték meg a résztvevőket.